Bányádi Sándor, Hallgat az erdő. Hallgat az erdő, csöndje hatalmas. Mohát kapargat, benne a szarvas. Mohát kapargat, kérget reszelget, szimatol, szaglász, cimpálja reszket. Ura a két fül, minden kis nesznek. Hallgat az erdő, csöndje hatalmas. Kújtorog benne, éhes a farkas. Éhes a farkas, éhében vesz meg, szimatol, szaglász, korpasz a reszket. Ura a két fül, minden kis nesznek. Hallgat az erdő, kajtat a farkas. Kérődzik csendben, s fülel a szarvas. Hopp, most az ordasórát lenyomja, s fölkapja menten, rálelt a nyomra. Szökken a farkas, megnyúlik teste, szökken, de éppen ez lett a veszte. Roppan, ahol is a száraz ágrecsen, ágyú lövésként halszik a csendben. Roppan, ahol is a száraz ágrecsen, s már a szarvas sem kérődik resten. Ina, mint íjhúr, feszül és pendül, teste megnyúlik, futásnak lendül. Nyelvét kiöltve lohol a farkas, messze előtte inal a szarvas. Zúzmar a porhó, porzik a fákról, menti a szarvas csillogó fátyol. Horkan a farkas, nyűszít és prüszköl, nem lát a hulló porzó ezüsttől. Nyomott vét. Kábán leül a hóba, kilóg a nyelve, lelóg az orra. Hallgat az erdő. Üvölt a farkas, kérődzik csendben, s fülel a szarvas.